háromra. Tehát egy, két, három. Pásztorról érkeztem a Mátrából, a Mátra erdőségeiből. Siklósról érkeztem, a Varz Zoltán Értékmentő Alapítvány elnöke vagyok. Előre bocsátva, szerintem tegeződjünk, ha lehetséges. Balatonfüredről, a Reformkori Hagyományozók Társaságától érkeztünk. Na, szóval Valkonyáról jöttünk, Zala megyéből. Érdekelnek azok az emberek, akik hasonlóan gondolkodnak és próbálkoznak előrelépni, segíteni a környezetüket. Felmerült az ötlet, hogy ezek a férfiak csak beszélnek, de mi tenni fogunk. Azért ültem ide, ugye, hogy a negatív közösségről beszéljek, vagyis tehát arról, közösség hiányról pontosabban. Az erdei gondolatokat hozzuk össze a komoly zene élményével. Teljesen kihalt vagy kihaló félben lévő szakmákat próbálunk összegyűjteni. Megjelentek a városba reformkori ilyen ruhába öltözött asszonyok és urak, és nagy örömmel csatlakoztunk 2 éve hozzájuk, és egy igazi közösséget ismertünk meg bennük. Tényleg az van, hogy egy nagy család a falu, tehát itt ha valaki valamit főz, akkor biztos, hogy 15-en eszünk belőle. Onnan lettek a családaink igazából. Itt nem nagyon tud az ember úgy csinálni bármit, hogy ne tudjon róla 23 másik ember. Van a csodálatos erdő, meg a csodálatos természeti kincsek, és van külön az emberi, tehát nem így kell kezelni, hanem együtt kell kezelni. Tehát amitől a városi ember idegenkedik, hogy belelátnak az életedbe, szerintem pont ez a hatalmas pozitívum ezeknek a közösségeknek, mert így baj esetén vannak társaid. Magamnak építettem egy kemencét, akkor egyik művész ismerős, másik, hogy neki is kell, és így adták egymásnak az elérhetőségemet. 68 lakosú kis település. Itt tök jó, mert vannak fiatalok, és akkor mindig összegyűlünk, lemegyünk a focipályára, focizunk. Egy nagy tábortűz mellett összegyűlünk. Felmegyünk a hegyre, vagy a függőhídhoz, meg mindig van valami, amit csinálunk. Több mint 1000 családnál már megfordultam, tehát nagyon sok mindent látok, hallok, tanulok. Az ott élő emberek nagyon megszokták az egymásra utaltságot. Mivel nekem nincs autóm, nincs jogosítványom, csak egy rossz biciklim, ezért csak úgy tudok bárhol is elmenni, elvisznek. Ha már elvittek, akkor én a család része vagyok. Természetes, hogy segítik egymást az emberek. A helyiek vendégül látják a megjelenteket. Az egyik programunk a közösségi kemenceépítés. A faluknak legyen egy közösségi kemencéje, mert régen is volt. Téli estéken 2 hetente összegyűlünk a kultúrba, és mindenki, amihez ért, előadásokat tart a falu többi emberének. Gombatermesztést, a bélyeggyűjtéstől a nyári élményekig, történelmi előadások. Egy-egy szakma van a házikóban, aki kézműves vagy háziasszony, őtőle mindent megkérdezhet, mindent megfoghat, úgyhogy nagyon élvezik a gyerekek. Vannak szakmák, amelyeknél úgy tűnik, hogy nem áttörhető az egyéni munka és a közösség közti fal. Ezeknek az embereknek sokszor csak az kell, hogy valaki beszélgessen velük. Az én sorsom is úgy alakult, hogy egy ilyen területen dolgozom, ami tulajdonképpen művészettörténet, gyötrő valami az ember életében, hogy foglalkozik egy abszolút egyéni tevékenység során egy másik ember, vagy másik embereknek a teljesen egyéni kreációival. Nagyon fontos közösségépítési momentum, hogy találkozhatnak a résztvevők a művészekkel, az előadókkal, beszélgethetnek egymással. Gyakorlatilag tehát úgy érzem, hogy az a tevékenység, ami így eddig kitette az életemet, az úgy teljesen felesleges. A falvak azért pusztulnak el, mert az épületek pusztulnak. Amíg a nagymama a tehénszart vagy a lószart belekeverte a sárba és főkente tavasszal, azt lemeszelte, élhető volt a ház. Most ezt már a 3. generáció nem csinálja. Oda jött hozzám egy idős helyi bácsi. Mérnök úr, azon gondolkodom, hogy minek nevezzem ezt a mai napot. Ez sem nem névnap, sem nem születésnap. Ez egy boldogságos nap volt. Na, jó. De ne nekem kelljen elkezdeni, tehát 3-ra. Halleluja, halleluja.
És ennyit tanultunk. Igen.